A nyár elképzelhetetlen számomra az amúrhorgászat nélkül. Imádok ezekre a vad és erős halakra horgászni. Ezzel párhuzamosan folyamatosan keresem az olyan vízterületeket, ahol komoly kihívás jelent a megfogásuk. Így nem véletlen, hogy most a Dunaújvárosi öbölben próbálkozom, és hogy kerültem ide? A mellettem ülő csapattársam, Kovács Patrik, az elmúlt héten 2 alkalommal is sikeresen horgászott itt. Hány amúrt sikerült fognod? Az első alkalommal 4 darab, még a második alkalommal 3 darab amúrt sikerült fognom. A legnagyobb az mekkora volt? Az kicsivel több mint 18 kg, mely egyéni rekord is. Ugye, amikor ezeket átbeszéltük, akkor azon rimánkodtunk, hogy a külső körülmények, a vízárás, az időjárás még ezen a héten is ideális legyen. Szerencsére ez adott, így nem volt kérdés, hogy újfent nekivágunk, és közösen próbálunk ezekből a torpedókból fogni. Tegnap délután érkeztünk, és a hely elfoglalása, a bottartók leszúrása, a botok és a végszelékek vízbe juttatása után jó alaposan megetettük a helyet, erjesztett magvakkal, illetve kevéske bojlival. Majd bíztunk benne, hogy akár már az éjszaka folyamán az első érdeklődő beköszönthet. Nagyon szép, csendes, nyugodt éjszakánk volt, de egyetlen egy kapás nélkül megúsztuk. Viszont ami bizakodásra ad okot, amely megnyugtat minket, hogy biztos, hogy van a környékben hal, az a kora reggeli kapásom, ugyanis a baloldali botomon egy erőteljes húzós kapás volt, de sajnos egy rövid fárasztás után leakadt. De semmi ok az aggodalomra, hiszen nyilván ez a vadvízi horgászatban benne van, csináljuk tovább a dolgunkat, és reménykedünk abban, hogy akár már a nappali órákban is beköszönthet az első szép torpedó. A vadvízi amúrhorgászat egyik nagy titka, már mennyire titoknak számít ez, hogy tulajdonképpen folyamatosan etetni kell. Ha van kapás, akkor azért, ha nincs kapás, akkor pedig azért. Ugyanis ez egy vadvíz, nem csak kizárólag amúrok laknak ezen a környéken, hanem van egy csomó más zavaró keszekféle és ponty is, amelyek szintén szívesen fogyasztják ezeket a finom csábító magvakat. Ha pedig ők előbb érkeznek ide, és fölzabálnak mindent, akkor nem lesz mire ideálni az amúrnak. Az amúr pedig egyébként habzsol, és csak is akkor marad tartósabban az etetésünkön, hogyha van neki mit enni. Ezért ezt folyamatosan pótolni kell. Megmutatom azt is, hogy mi kerül a spomba. Ez egy enyhén tejsavas, erjesztett magkeverék, amelynek az alapját buza és tört kukorica képezi, és ehhez kevertünk hozzá tigrismogyoró mixet, amelyben van barna tigrismogyoró, fekete tigrismogyoró és egész nagyszemű kukorica is. Ennek az erjesztésnek is azért van több fokozata. Ez ilyen kellemes, savanykás illatú és ízű, hát megkóstolni most nem fogom. Amikor már túlságosan túl van erjesztve, akkor egy ilyen, ez elviselhetetlenül büdös, rothadszagú az egész keverék, szerintem az nem jó semmire. Ez a 3-4 napos erjesztés végeredményeként megkapott kezemben látható magmix, ez a legjobb állagú. Ezt úgy lehet egyébként ellenőrizni, hogy ha kiveszek ebből néhány buzaszemet, és azt szétnyomom, akkor annak kifolyik a fehér magja vagy bele, és egy ilyen kis finom, teljes magot kapunk. Na, ezt imádják az amúrok sokáig ropogtatni és szemezgetni. Az etetést 18 méterre alakítottuk ki, a horgászat megkezdése előtt díperrel feltérképeztük a területet, és a meder itt éri el a maximális mélységet, utána pedig kisimul. Az elmúlt években megtapasztaltuk azt, hogy a víz erre a területre rakja le a természetes táplálékot, így az etetéssel ide próbáljuk most jelenleg koncentrálni őket, illetve az elmúlt héten nekem is ez a hely működött. Ez a távolság normál esetben nem indokolná a spombos etetést, vagy ennek a etető rakétának a használatát, de amiért mégis emellett döntöttünk, annak az az egyszerű oka, hogy különböző méretűek a
bevetésre váró magvak. Van ezek között ugye egészen kicsi, illetve tört szem, és vannak nagy, nehéz szemek. Próbáltuk ezt etetőlapáttal is bejuttatni, de annak az lett az eredménye, hogy a buza meg az egyéb tört szemek azok lehullottak a parttól 5 méterre, a nagyobb szemek meg bementek 25 méterre. Na most ennek aztán végképp totál semmi értelme, így a SPOM segítségével viszont hajszálpontosan egy sávot tudunk megetetni, és ezzel koncentrálni a halakat. Egy nagyon egyszerű ólomkapcsos végszeléket használunk, amelynek majd az elemeit be fogjuk mutatni. Patrik korábbi tapasztalatai figyelembe véve azt javasolta, hogy minden alkalommal még fogosabb volt ez a végszerelék, és még előbb tudott kapást elérni, hogyha az ólomra Fermentix nagyamúr etetőanyagot gyúrt. Ezt teszem most én is. Egy szép nagy gombócot gyúrok rá, elbírja a horgászbotom, nem kell nagy távolságra bevetni a végszereléket. Na, így néz ki a megtöltött etetőanyaggal felturbózott végszerelékem. Ha már hajszálpontosan 18 méterre alakítottuk ki az etetési távolságot, és ezt a sávot etetjük, akkor úgy van értelme, hogy a végszereléket is pontosan ugyanoda dobjuk be, vagy esetleg maximum 1 méterrel előtte, mögötte, de mindenképpen annak a környékét horgásszuk meg. Azért, hogy tudjam pontosan milyen távolságban van a végszerelékem a parttól, ezért a főzsinóromat egy fekete zsinórjelölő filtr segítségével megjelöltem. A főzsinort a klipszbe beakasztottam, mint ahogy most is látható. Kiakasztom, hagyom, hogy a mederfélékre süllyedjen, így garantáltan pont oda esik, ahol az etetést koncentráltuk. Elsőként ezt ráhajtom. Oké. Zsinórt megfeszítem. Swingert rápattintom. Majd most teszem a kapási jelzőre a zsinórt, így nem csipogtatom feleslegesen. Féket beállítom, és tökéletes. Azért van szükség itt a bot végén található gumis pántra, erre a rögzítőre, mert hogyha nagyon vehemensen kap a hal, előfordulhat az, hogy lerántja a bottartó állványról a botot, és elviszi mindenestől. Viszont hogyha ezzel a gumis rögzítővel hozzá van gumizva tulajdonképpen ehhez a botvillához, akkor képtelen ebből kirántani, és nem tudja a botot elvinni. Ez a legbiztonságosabb rögzítési módja a botnak. Megjött az első amúr. Azt hittem, hogy leröpül a bottartóról. Utána egy 10 méteres kirohanás, és elkezdődik a fárasztás. Alatta van már. Nagyon jól tartja a mélységet is egyébként. Tehát még nem láttuk a halat. De már itt van a parthoz közel. Amúr. Láttam. Igen.
Ez igen. Ez igen. Gratulálok. Köszönöm szépen, első hal. Megyünk Gyönyörű, tovább. gyönyörű. Ez bőven 10 kg felett van. Ez bőven. Kezdésnek nem is kívánhatnánk szebbet. Hibátlan. Fú, de vaskos ez a hal. Amikor megszákoltam, akkor azt mondtam neked, hogy minimum 10 plusz a halnak a súlya. Szerintem ez inkább 15 plusz, nem? Én is így gondolom, Gábor. A víz egy kicsit csalós, de amikor megszákoltuk, utána láttuk a tényleges méretét. Vaskos, erős, érintetlen, gyönyörű jószág. Gyönyörű. Ezért horgászunk, imádjuk ezt a fajta horgászatot. És tudod, ez csapatmunka. Itt mindenkinek tenni kell a dolgát, amely végül, ha jól csináljuk, ilyen gyönyörű halakban testesedik ki. Nagyon örülök neki. Köszönöm szépen. Gratulálok, ügyes vagy. Mint korábban mondtam, ha van kapás, azért etetünk, ha nincs kapás, akkor pedig azért. Most végre azért etethetünk, mert megvolt az első kapás, pontosabban nem az első kapás, az első halfogás, amely egy gyönyörű amúr volt. És ami további érdekesség, hogy onnan jött a jobb széléről, ahova a legkevesebbet etettük. És a víz látványosan jobbról balra megy, látszódik a becsapódás után, ahogy a finom szemcsék sodródnak balra, ennek ellenére az amúr mégis jobbról jött. Merre van rá gombot, Patrik? Ez miért történt? Erre később megkeressük a választ, Gábor, hogy nyomjuk Jó, tovább. majd megfejtjük, van még rá időnk. Így van. Etessünk. Nem szoktam nosztalgiázni, bár koromnál fogva ezt talán megtehetem, hiszen annyi mindent megéltem, megtapasztaltam az elmúlt évtizedekben, hogy abból több könyvet, azoknak a történeteivel több könyvet is meg lehetett tölteni. Ami a lényeg, a Dunaújvárosi öbölre mindig jó szívvel gondolok vissza, hiszen az én horgász életemben is meghatározó etap volt ez a vízterület. Sőt, évtizedeken keresztül nyugodtan mondhatom, hogy a magyar horgász élet egyik meghatározó helyszíne volt. Nagyon-nagyon sok rangos horgászversenynek adott helyszínt az öböl, és itt a velük szemben található kövezés, ahol talán az egyik legrangosabb verseny 1996 és 2000 között került megrendezésre, 5 egymást követő évben, ez a Milo Mahor vándorkupa volt egyébként, és az volt a győztes, aki 5 egymást követő évben minden versenyen a lehető legjobb eredményt érte el. Hasonlóképpen egyébként mind a Forma 1-es versenyeknek a pontozása úgy zajlott, értelemszerűen a legjobb, legeredményesebb verseny az adott évben. A legtöbb pontot kapta, a következő kevesebbet. Ami a lényeg, amire nagyon büszke vagyok, ezt a versenyt én nyertem meg, és megszereztem azt a fizikai méreteit tekintve talán mind a mai napig legnagyobb trófeát, azt a kupát, amely Magyarországon azon a versenyen, annak a versenynek a fődíjaként került átadásra. De került itt már megrendezésre úszós világbajnokság is, és meg annyi rangos horgász rendezvény. Bár az utóbbi években egy kicsit megkopott a fénye ennek a vízterületnek, nem hallani annyit róla, mint korábban, de a halfaunája, a kiszámíthatatlansága, a változatossága az ugyanúgy megmaradt. A horgászversenyeken kívül is sokszor horgáztam már itt, több horgászfilmet is forgattam már ezen a területen. Ezek közül a legemlékezetesebbek még a hőskorból származik az egyik, amikor bolonyai bottal szintén a túlparti kövezésen dévérekre horgáztam. De az is egy emlékezetes horgászat volt, amikor itt a sziget túloldalán egy kapitális, hatalmas busát tudtam megfogni. Ha minden igaz, akkor a Dunaújvárosi öböl egy természetes módon létrejött Duna mellékág, amely most látható formáját természetesen emberi beavatkozás által nyerte el. A legfőbb átalakítások az 1950-es években történtek, amikor a Dunai Vasmű megkezdte a működését. Ekkor ki kellett mélyíteni és ki kellett építeni azokat a pontokat, ahol a vasércet szállító uszályok ki tudtak kötni és a rakományukat le tudták rakni. A vízterület horgászati hasznosítója a Dunaújvárosi Sporthorgász Egyesület, az öböl teljes hossza 2,15 km hosszú, vízborítottságtól függően több mint 40 hektár alapterületű. És ami nagyon fontos, a déli vége az nyitott, közvetlen összeköttetésben van a Duna folyóval. Így a vízszintje, annak mozgása, változása, az teljes egészben összhangban van a Duna folyó vízszintjével.
Az ilyen típusú horgászatok remek szakmai konzultációk is egyben, ugyanis nagyon sok dologban nem értünk egyáltalán egyet, sőt, az, ami nekem bevált, az tuti biztos, hogy Patriknak nem működik, vagy amivel ő fogta, abban meg én nem hiszek, addig, amíg ki nem próbáltam. Egy szó mint száz, már egy csomó csali kombináción és rigen vagy végszelék elemen vagyunk túl, amit variáltunk az elmúlt 24 órában, de hát mindig a végeredményt jegyzik. Most Patrik meg fogja mutatni azt a csali kombinációt, amivel ő ezt a szép amúrt megfogta. Az első amúrt egy úgynevezett multidérig előkével sikerült megfogni. Ez egy bevonatos előkezsinór, melyen egy 2-es Crank X horog van rajta. Véleményem szerint ez mindenféleképpen szükséges az amúrok megakasztásához, kellően erős és öblös. Erre egy korda Bayfrost segítségével egy fekete tigrismogyorót. Az ízesítése sem mindegy ennek a tigrismogyorónak, ugye ez a Nagyponty Fantázia nevű, illetve ízesítésű tigrismogyoró, amelyben van normál tigrismogyoró és fekete tigrismogyoró, és te is ugye itt a feketét preferálod. Illetve képbe kerül egy 2025 évi újdonság, van itt egy csomó pop-up, amelyet már próbáltunk, ebből melyik működött neked? Az a Sweet Scene Fantázia nevű 14 mm-es pop-up, amely dupla színezetű, rendkívül jó felhajtóerővel bír, nagyon intenzív ízű és illatú csali, pop-up csali. Fogom a tigrismogyorót, egy kicsit vágok le belőle. Ez nagyon fontos a könnyítés miatt, hogy tökéletesen álljon a fenéken. Ez kikönnyíti egy 14 mm-es pop-up, melyet nagyon fontosnak tartom, hogy úgy szúrjam át, hogy a színek tökéletesen látszódjanak a fenéken, mind a 2 tónus. Tigrismogyorót átszúrom, ez a fűzőtőn így néz ki, majd fogom a már előre készített Bayfrost-szal ellátott előkémet, és felhúzom rá. A mini forgó tökéletesen megütközteti a tigrismogyorót, a felesleges Bayfrost levágom, majd a fennmaradó részt egy öngyújtó segítségével eldolgozom, majd simítom. Ez egyben az ütköző is, ez fixálja a pop-up boilit, és garantáltan nem fog leesni a hajszál előkéről. Az éjszaka második kapása, az első sajnos nem akadt meg, de a második már itt küzd a part közelben. Ez is egy szép amúr lesz. Elég jó erőben van. Az igen? Nagyon szépen működik a stratégia, amit összeraktunk. Így van. Lépésről lépésre haladva. Felépítettük rendesen. Így van. ...23 óra 55 perc van. Szerintem a legtöbben ilyenkor fordulnak a másik oldalukra. Így van. Mi pedig itt vagyunk és etetünk, mert kapás volt, és csak úgy tartható fenn a halak érdeklődése, ha folyamatosan van nekik mit enni, úgyhogy szpombolni fogunk. Mivel ki van klipszelve főzsinórom, beakaszthatom az orsó dogján található klipsbe, ezért ha szeretném sem tudnám távolabb dobni,
mint ameddig a klipsz engedi. Mennyit dobjunk rá, Patrik? Szerintem maradjunk ennél a 10-es mennyiségnél, mert az eddig is bevált. Jó, akkor marad ez a 10-es sorozat, minden egyes akció után. Ha meglett a hal, ha nem. Kirakta ide ezt a fát. Mit kerestél? Nyuszi volt ott, vagy mi? Láttam egy 200-as, mondom, fölveszem, de... Nos, akkor eljutottunk az egyik legérdekesebb kérdésig, hogy az itt élő halak, azok vajon a Dunából jönnek be, vagy itt születtek, itt nőttek föl és itt maradnak és nem hagyják el az öblöt, vagy csak a telepítés által ide került halak találhatók itt? Erre talán a legjobb választ Patrik tudja megadni, hiszen ő horgászott itt a legtöbbet, és tapasztalta meg, hogy azok halak, amelyek itt kifogásra kerültek, azok később hol kerülnek ismét horogra. Olyan pontyokat sikerült fognunk, amiket kint is és bent is sikerült horogra csábítani, illetve fotózkodni velük. Tavasszal bátrabban látogatják az öblöket a pontyok, illetve ősszel. Nyáron úgy gondolom, de nyilván ez vízállás függő is, hogy inkább az élő Dunán töltik az idejüket, de hogyha esetleg egy magasabb vízállás jön, akkor szívesebben meglátogatják az öböl területét is. Tavaly tavasszal elkezdtem a pontyhorgászatot itt az öbölben, és akkor sikerült fognom egy 9 kg körüli tükörpontyot. Nem is a súlya a lényeg, hanem a kinézete. Egy jellegzetes kinövés volt az oldalán, és lejjebb bent a víz, így kivándoroltam én is az élő Dunára, ott folytattam a pontyhorgászatot nyáron, és egy 2-3 nap kapástalanság után jött egy ponty. Hát és itt jön a csattanó, már szálkoláskor megismertem, ugyanaz a hal. És már gyógyult sebei is voltak. Mikor tavasszal megfogtam, kicsit viharvert volt, rá a következő hónapban már szép gyógyult állapotban sikerült horogra keríteni. És van 15-16 kilós ponty is, amit tavaly tavasszal ugyanígy megfogtam bent, utána augusztusban, tehát már nyár végén kint, 1-2 kilóval nehezebben, és ismét most tavasszal itt bent, áprilisban. Ugyanazt a halat? Ugyanazt a halat, háromszor megfogtad már? Így van. De érdekes. És az amurokkal szerintem mi a helyzet? Az aburokat úgy gondolom, az eddigi ismereteim szerint annyira aktívan nem horgásszák itt, szerintem ott is van vándor, de van itt egy törzsállomány, ami itt él és jól érzi magát. Minden adott nekik ahhoz, főleg, hogyha a víz egy kicsit magasabb, tele van táplálékkal a víz. Növényzet van a part szélében, amit szeretnek. Elég mély is a víz, szerintem tökéletesen el vannak. Még egy érdekes dolgot mondtál, hogy ez tulajdonképpen az öböl egyik legzaklatottabb része. Mégis itt horgászunk. Ugye itt összeszűkül a meder, a kikötőből innen érkeznek a csónakok, majd mennek a Nagy Dunára. És jó, még ha behúzódnak a meder közepére, akkor is sem tudnak 30 méternél távolabb a parttól elmenni, mert ugye ennek a szélessége olyan 60, maximum 70 méter lehet. Mégis itt horgászunk, és ez a halakat látszólag nem zavarja. Szerintem megszokták. Gondolom azt a zajt, amit minden nap hallanak, de veszélye nem tudják párosítani, ezt elfogadják, maximum nem táplálkoznak az adott pillanatban, amikor a zajt azonosítják, akkor kicsit megállnak, az én fejemben ez így van. Megállnak a csali felett, várnak, és mikor ismét nyugalmi helyzet van, akkor már bátran táplálkoznak. Tartozom még az általunk használt felszerelés bemutatásával. Ennek alapja egy 3,6 méter hosszúságú Black Edition 3 libra tesztgörbéjű horgászbot. Úgy gondolom, hogy jelen körülmények közepette ez a legjobb választás, ugyanis ennek a segítségével a zsinór olyan szögben tartható, amely meggátolja azt, hogy esetlegesen a rézsűhöz hozzáérő, ahhoz hozzá dörzsölődő főzsinór végül direkt módon érintkezzen a kagylópadokkal, vagy egyéb akadókkal, így talán kevesebb lehet a szakításunk. Ugyanis bármennyire is nyugodtnak és békésnek tűnik a vízfelszín, nem tudjuk, hogy mit rejt a mederfenék, és Patrik is nem egyszer járt már úgy, hogy a menekülő hal bizony még a vastag főzsinórját is elszakította, anélkül, hogy a bothoz hozzáért volna. Ezt kizárólag az éles kagylók tudják csak megcsinálni. Tehát ezért is vannak a botjaink ilyen magasra tartva, ilyen szögben elhelyezve a végszerelék, ehhez a bot ideális. Illetve kellően erős a bot ahhoz, hogyha egy kapitális méretű hal horogra akad, akkor azzal nyugodt szívvel meg tudjunk küzdeni. Ezen a boton egy 8000-es méretű endless orsó található, amelynek a dobjára
55-ös Strong Leader zsinort csévéltünk. Ez a zsinór eredendően ez egy dobóelőke vagy előtét zsinór az akadós nehéz terepeken, de pont amikor ilyen körülmények közepette horgászunk, akkor előszeretettel használjuk főzsinórként is. És akkor elérkeztünk az utolsó 20 cm-hez, amely nem csak a horgászatban fontos, de itt különösen felértékelődik a szerepe. Ez egy ólomkapcsos végszerelék, amelybe az ólom úgy van belerögzítve, hogy esetlegesen a hal akadót fogna, akkor végső esetben ez az ólom le tud róla akadni, így a végszerelék az akadóból kiakadva már biztosítja a lehetőséget arra, hogy a halat ki tudjam fárasztani. Megérkezett vége nálam is hőn áhított amurkoma, legalábbis bízom benne, hogy az lesz. Érdekes módon a jobb szélső botomon volt a kapás. Ugye szépen jönnek fölfelé, egyértelműen jobbról, az öböl belső feléről érkeznek a halak, jelen állás szerint. Először a jobb szélsőn volt kapás, utána sorban a harmadik, és végül a második boton is megérkezett a kapás. Ezen fárasztom most a halat. Izgalmas ez a mai éjszaka, hallod? Nem sokat aludtunk. Hát nem kellett. Ez most ugye ezen az éjszakán már a harmadik akció. Eláruljam, hogy mi volt a csali? Te nem tudok. Szerintem ki fogod találni, ami neked is az eddigek közül a legsikeresebb volt. De szép. Fekete tigris magyaró kombinálva Sweet Sim pop-up-kal. A legjobb kombó most, ez úgy néz ki. De szép. Szép. A vadvízi amurok soha, de soha nem adják fel, utolsó leheletükig küzdenek, hiszen ugye nem tudták azt, hogy visszaengedjük őket. Egy tavi amúr az már rég feladta volna magát. Ezt egyébként jó tanácsként mondom mindazoknak, akik szintén vadvízi horgászatra és amúrhorgászatra készülnek, hogy lehet, hogy volt már olyan pillanat, amikor szágot tudtuk volna húzni, de azt utána vagy szétverte volna, vagy a parton addig csapkod, addig veri magát, hogy kárt tesz saját magában. Inkább a vízben kell, amennyire lehet kifárasztani, és utána gyorsan megszákolni, partra emelni, bölcsőbe tenni, majd lehet még gyorsabban visszaengedni. Így okozunk a legkevesebb kárt a halban. Fú, ez nagy ám. Ez nagy. Az eddig legnagyobb, az tuti biztos. Vaskos, erős hal. Szépen kitölti a merítőfejet. Ja. Csapd bele! Gratulálok, Gábor. Úgy örülök neki, köszönöm szépen. Gyönyörű. Hú, de jó vastag. Van egy enyhe púpja a halnak, de ezáltal csak még vaskosabb és óriásibb lett a hal. Maximálisan kitölti a ponybölcsőt, szinte belefeszül itt az orra hegye, ott a farok vége. Hatalmas jószág. Meg. Jó. Mennyi mond be, nem látom. 20,95. 94, kicsit még folyik a víz. Ezt tudod, mit jelent? Szűk 2 kg. Ha ponybölcsön visszamérjük, akkor ez 19 kg körül ez az amúr. Mennyi most a pontos súly? Nem látom. Most 20,86. Oké. Majd visszamérjük. Megérkeztünk, Koma. Az igen. Gratulálok, Gábor. Megjött a banda nagy. Nagyon-nagyon boldog vagyok és büszke, hogy ezt közösen értük el, közösen fogtuk meg ezt az óriási halat. Nem semmi hal. Hozzá méltó óriási lapáttal, hatalmas farokuszonnyal. Minden uszonya óriási. Tényleg lenyűgöző méretekkel rendelkezik. A Dunából vagy Duna-öbölből ilyen óriási méretű, közel 20 kilós amúrt még nem fogtam.
Megtartani sem könnyű. Így látszik, milyen óriási és milyen különleges testformájú hal. Köszönöm szépen az élményt, ide elbúcsúzunk egymástól. Igazán mozgalmasan telt a második éjszakánk, hiszen a sötétség leple alatt összesen 3 kapásunk volt, ebből Patriknak is, illetve nekem is sikerült egy-egy szép amúrt a partra segíteni. Amikor visszaengedtem a hatalmas amúromat, akkor megmértük nedvesen a pontymatacot, amelyben a mélegelés is történt. Én akkor azt mondtam, hogy ez 2 kg körül van nedvesen, hát amikor visszamértük, akkor nem volt 2 kg, közel sem volt 2 kg. 20 kg 86 deka volt nedvesen bruttó súlyát tekintve a mélegelt amúr, hogyha levonjuk a nem egész 2 kilós pontymatacot, akkor 19, bőven 19 és 20 kg közé esett a hal pontos súlya. És azért nem árulom el, mert arra szeretnék titeket kérni, hogy tippeljétek meg, hogy végül mennyi volt gramra pontosan ez az amúr. Aki elsőként eltalálja, az megkapja ajándékba a megjelenés előtt álló Sweet Sin Fantasia nevű Ronnie Rig csalinkat, amely egy 2025 évi újdonság lesz. Ez a nagy felhajtóerejű, rendkívül intenzív ízű és illatú pop-up csali, ez most mindent visz. Tulajdonképpen az összes akciónk során, amikor kapásunk volt, ez valamelyik csali kombinációban részt vett. Nagyon-nagyon jól működik most jelen pillanatban. Mondhatnánk azt, hogy véletlen, meg pont akkor járt arra az amúr. Véletlenek nincsenek, főleg egy ilyen vadvízi rengetegben. És hogyha ezt a csalit, ezt a pop-up csalit kombináljuk a Nagyponty Fantasia nevű fekete turbo tigrissel, akkor annak láthattátok, mi lesz az eredménye. Mivel úgyis frissíteni szeretném a végszeléket, ezért remek apropó arra ez, hogy megmutathassam, hogyan kerül fel a hajszálölőkére az a csali kombináció, amely eddig a legtöbb halat adta nekünk. A 2025 évi újdonságoknak ez csak egy töredéke, amit itt a csalizó tálcánkon láthattok. Azok egyik meghatározó csali fajtája lesz a Ronnie Rig Pop-up. Ebből is több különböző kerül majd forgalomba, de nem árulok el mindent. Szóval a Sweet Sin kerül föl elsőként a fűzőtűre. Ez egy rendkívül intenzív ízű, édes és gyümölcsös aromájú csali. Nagyon dekoratív a megjelenése is, igazán figyelemfelkeltő. És a fűzőtűre felkerül még egy fekete tigrismogyoró. Így. Ahhoz, hogy ezt rögzíteni tudjam a horog mellé, szükségem van a Patrik által elkészített és megkötött horogelőkére, amelynek a lelke egy 2-es korda krenk horog. Én ettől hegyesebb horoggal még soha nem találkoztam, én a gyári változatban is maximálisan eddig mindig megbíztam, Patrik azonban nem. Patrik egy nagyon precíz és akkurátus ember, és ő minden egyes bevetés előtt, minden alkalommal, minden horgát még megfeni. Így ezt a horgot is. Így tudjuk elérni, állítása szerint, azt a tökéletes hegyes horgot, amelyre némi túlzással, ha ránéz a hal, már ráakad. A csali kombináció rögzítéséhez bait flossra, magyarul csali selyemre van szükség. Ebből kell letekelnem egy olyan 40 cm-t körülbelül. Ezt ketté hajtom, a szálakat egymás mellé rendezgetem, és átbújtatom a forgónak a szemén. Ez a duplán vett zsinór most már 4 egymás mellé rendezett szálból áll, és most fűzöm rá a csalit. Elsőként a tigrismogyorót, majd a pop-upot.
Fontos, hogy a tigrismagyarót azt rá kell húzni a kis forgóra, majd mellé rendezni a pop-up csalit. Felesleges részt levágom, majd mindezt egy öngyújtó segítségével megmelegítem, elégetem, majd ellapítom, amely tulajdonképpen stopperként funkcionál, meggátolva a csali lecsúszását. Minden alkalommal egy vízzel megtöltött tálkában ellenőrizzük a csali kombinációnak a lebegő képességét. Azt tapasztaltuk, hogy akkor a legfogósabb, ha csak a horog hegye érinti az ajzatot. És ami még nagyon fontos, hogy azért nem hajszálelőkére van felkötve ez a csali kombináció, és azért van szinte szorosan a horoghoz hozzáfűzve, mert az amúr táplálkozása az teljesen más, mint a pontyé. Legyen szó bármekkora méretű hatalmas amúrról, akkor is nagyon óvatosan, szinte foghegyről, a szájával nagyon óvatosan fogja meg a legkönnyebb csalit is. Hogyha ez a csali kombináció túlságosan távol esik a horogtól, akkor előfordulhat, hogy kapásunk lesz, fogja, húzza a végszeléket, viszont a horog bármennyire is hegyes, nem fog tudni beülni a hal szájába. Ezért a lehető legközelebb kell azt a horoghoz elhelyezni, mint ahogy ez most itt ebben az esetben is látható. Apró, de hasznos tanács. Mi a ez, Patrik? Nem tudom, de úgy néz ki, hogy nem amúr. Szerintem egy balin lesz. A balin. Hát egy járulékos hal, ami az ilyen vadvizeken természetes. Pontyozásnál is megtapasztaltam. Ezt el kell fogadni. Sok van belőlük, éhesek ők is. Lemegy mederfenékre és fölveszi a kikönnyített csalit. Úgy van. Főleg napközben, amikor jobb a látási viszony. Izgatja őt is a színes pop-up. Igen. Hozom a merítőt, jó? Figyelj, sok pergető horgász örülne, hogyha pergetés közben fogna ekkorát. Egy járulékos hal, ami felvette az amúroknak szánt csalit. Többször tapasztaltam már, hogy a fenéken felkínált csalit felveszik ezek a balinok, akár nagyobb méretben is. Ilyenkor el kell gondolkodni azon, hogy mennyi az elég. Elég a beszórt etetés az amúroknak, és már távozott is. Érdekesen alakult az utolsó harmadik éjszakánk, ugyanis az előző 2 nap tapasztalatai alapján egyértelműen biztosak voltunk abban, hogy talán ez lehet a legerősebb, legintenzívebb időszak, még jobban beérik az etetés, egyre több hal jelenik meg, és még több halat tudunk fogni. Ezzel szemben mi történt? Egyetlen egy kapás nélkül megúsztuk az éjszakát, egyetlen egyszer sem csippantak meg a jelzőink. Mi történt? Mi változott? Azt tudjuk, hogy az élet minden esetben a legnagyobb rendező, főleg egy ilyen vadvízi környezetben. De ami objektív tényező, ami biztos, hogy megváltozott, az a vízszint. Drasztikusan elkezdett apadni a Duna vízszintje, amely húzza ki az öbölből magával a vizet. Illetve mivel hétvége van, nagyon felerősödött a hajóforgalom is, még zajosabb lett a víz. Lehet, hogy ez a 2 tényező pont elegendő volt ahhoz, hogy ez legyen a végeredménye. No, de mindezek ellenére nyugodtan mondhatom szerintem mindkettőnk nevében, hogy nincs hiányérzetünk, hiszen gyönyörű halakat fogtunk, illetve amit szerettünk volna bemutatni, az sikerült, és remélhetőleg, hogyha valaki ehhez kedvet kapott, ki akarja ezt próbálni, akkor olyan hasznos praktikákat, tanácsokat tud ebből a filmből ellesni, amely számotokra is hasznos lehet. Gábor, köszönöm, hogy itt voltál, örülök neki, hogy együtt horgáztunk, és meg tudtam neked mutatni azt, hogy milyen halakat is rejt a Dunajvárosi öböl, és nem titok, hogy már tervezzük a következő túrát, egy őszi nagypontyos horgászatot, és bízom benne, hogy ott is minimum ilyen szép halakat tudunk nektek majd mutatni. Köszönöm, Patrik, bízom benne, így lesz, de mielőtt elbúcsúzunk, hadd mutassak egy fontos dolgot, nem lehet eleget hangsúlyozni. Mint látjátok, ez volt a közösségi terünk, itt töltöttük a napjainkat, éjszakáinkat, és ebben a zsákban van a szemetünk. De nem csak a miénk, hanem amit a környéken találtunk, a horgászat megkezdés előtt mindent összegyűjtöttünk. Mi mindig sokkal, de sokkal tisztábban hagyjuk ott az adott területet,
mint ahogy oda érkeztünk. És azt nem lehet elégszer elmondani, nem lehet hangsúlyozni. Tisztelettel megkérek mindenkit, hogy aki bármilyen vadvízi környezetben horgászik, ahol nincs ellenőrzés, vagy azt gondolja, hogy nem látják, akkor se hagyja ott a szemetét, mindig vigye magával. Mert akkor garantáltan olyan területen fogunk horgászni, ahova jó érzés mindig lemenni.